Elfordultam, és menetrend szerint jött az első lökés. Visszaadtam, hogy legyen rajtad is legalább egy kötés. De ezek visznek előrébb minket, hogy újra leírjunk egy kört. Míg valaki csőre nem tölt, lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. Lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. Korrom sötét volt, de szerintem akkor valamit láthatott. A szeméből villámot szólt, mint a messiást, úgy várta a bocsánatot. De addig húzod, míg le nem nyúzod a bőrt, hogy jázd az éjjeli őrt, míg jön egy újabb jelölt. Lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. Lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. A kapcsolatunk lecsengett, és utána minden csak hangol. Belehallgattunk, milyen mikor húzzuk a lélekharangot. Ezek visznek előrébb minket, hogy újra leírjunk egy kört. Míg valaki csőre nem tölt, lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. Lehet, hogy eltört, lehet, hogy valahol elszakadt. De van néhány olyan sérülés, amit nem kell megragadsz. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja.